Indul. Hello, én most a Double Jumpot szeretném megmutatni. Tudjuk, nem kell beszélni, nem kell. Na, keressük meg, hogy még megvan-e a Double Jump. De úgy néz ki, hogy nincs meg. Az a baj. De megkeressük. Valahogy. Jól van, hogyha nincs meg a Double Jump, töltsük le. Valaki azt nem tudná letölteni, mert ez valami új játék, és azt írják, hogy meg kell venni. Nagyon egyszerű letölteni, a haverunknak is letöltöttem már, nem Lacinak, egy másiknak. Írjuk be, hogy Double Jump Download. És akkor megkeressük azt a linket, hogy Double Jump Download for PC, és remélünk feldolgozva a Double Jump for Windows. Itt benne nem állítjuk meg a videót, mert értik azok. Na, szuper vagy. Na, keressük meg itt valahol, hogy download, ami még én is itt megtaláltam. Szuper, és rámegyünk, hogy file mentése megkérdik. Oké, Double Jump itt feltölt, megvárjuk. És mindjárt indul is a Double Jump. 13 lej, román pénzbe, nem tudom mennyi forint magyar pénzbe. 10 olyan 4 euró. Na, itt is van a Double Jump. Itt a Double Jump, lehet játszani. Már le is estem, még egy kockát sem tudtam felugrani. Az anyádat lees. Ez a Double Jump. Majd megmutatom később. Lehet váltani a skint, és akkor így tudunk menni havas pályán például, szellemes pályán, amelyiken akarunk. Én például most a havason megyek, de olyan szerencsétlen vagyok, hogy mindenhonnan leesek, ki lehet kapcsolni persze. Igen, mikor leesek. Na, és ez a Double Jump XE-je. Azt kell csinálni, hogy az internetet kivisszük. Legalábbis, ha nekem van Skype-on, akkor kivisszük. Ide csinálunk egy új mappát, aminek az lesz a neve, hogy Double Jump. Ezt így, ami benne van, azt elkezdjük így húzni. Belerakjuk a Double Jump mappába, és nem engedi be. Dávid, a Skype mappát nem nyitottad meg? Nem. Akkor... Na, ez az a Double Jump, és innen elindítjuk az exét, és működik is. Ha valakinek tetszik a háttérképen, lájkoljon. Tetszik? Like? Nagyon vicces vagy. Notepadból sokan nem tudják, hogy kell így másféle módon írni. Egyszerű, rámegyünk arra a front, és akkor itt kiválasztjuk, milyennel akarunk írni. Én például most szeretnék írni a diab mit tudom én micsodába. Feltesszük 72-re, és írunk például. Sziasztok! Például azt írom nektek, hogy sziasztok, ha jó volt a videó, akkor like. Like, szó, ne!
Ezt ki is töröljük. Jaj, vagy itt igyatok kávét, és egyetek ropit. I am the pro, és ennyi. Mentjük el. Ha valakinek kéne ez a háttérkép, kérje el az e-mail címemet, leírom az e-mail címemet, ha valakinek kéne, és majd átküldöm neki. Nekem. Jó van, majd neked átküldöm. Az e-mail cím Macskája. az enyém. És nem van, egy tudom, én csak netről szedtem. Na, ez az e-mailem, itt lehet engem, ezen az e-mailem lehet engem megkeresni. Vagy, hogyha ez így nem elég, akkor ez a Yahoo e-mailem, és ennyi. Még van egy pár elérhetőségem, de többet nem mutatok meg. Persze, csak mondok egy lényeges szót. Na, Sajt. na, miért lényeges az, hogy sajt, azt mondd meg nekem. Miért nem szereted? De, Akkor meg... akkor meg mi van? Na, sziasztok!